kellett volna ültetni egy piszpán betű közepén. Engem mindig beültettek a szamárpadra, kaptam egy ilyen kérdőjeles sittát. Ja, te hülye vagy, nem? Tanárnő, mondjam a választ. Hányszor a választ? Benne volt egy percig majdnem. Percig. Mert zavarba lett azért. Zavarba. Nem, avarba. Zavar az űr, vagy zavar az űr? Az űr zavar, vagy zavar az űr? Orr. Orr van? Ne. Szerezzek meg egy sapkát is? De valami sitkát. Van benne gomba. Ülj bele a vagomba. Kapszulát. Oh, what is this button, Dexter? Oh no, did you know? Kis segér. Minden lukban bele. Milyen csöndbe ütettek itt. Mickey Mouse. Mickey Mouse. Nem tudom, hogy a sztár vendég itt a izé, bárna. Nem, én vagyok a patkányfinálba mondja át. Tom. Ó, bárd meg. Szemes lapát. Ezt tudod, mi volt egy Hubertus? Elkerült a